Kedves barátaim! Mély megilletődéssel és megindulással állok itt előttetek ezen falak között, hogy pontosan 61 évvel ezelőtt utoljára fordultam meg hivatalosan, mint érettségiző diák. Sohasem gondoltam volna akkor, hogy 61 év után itt ezen a helyen fogunk ismét mind összetalálkozni. E falak közül indultam el hosszú eseményekben és élményekben gazdag és színes életutamra, miatt a kezdetben reménytelenek látszott kilátások és gáncsok után a sors kifürkészhetetlen akaratából bejárhattam tulajdonképpen az egész világot, hiszen több mint 65 országba fordultam meg, és öregbíthettem a magyar zeneművészet hírnevét, mint nemzetközileg ismert nevű zongoramű. Óriási megtiszteltetés és elismerés számomra, hogy a gimnázium vezetősége, tanári kara és ifjúsága méltónak talált arra, hogy rólam nevezzék el a gimnázium egyik termét, így én is aranybetűkkel írhattam be nevemet az Alma Mater történetébe. Ezt külön szeretném hálásan megköszönni dr. Szenyéri Zoltán igazgató úrnak, és mindazoknak, akik fáradtságot nem kímélve őt eme ötletek kivitelezésében segítették. Szeretném ugyancsak megköszönni Szabó Lórát polgármester úrnak a város részéről az őrzetlen segítségét, amivel hozzájárult ezen felejthetetlen és emlékezetes ünnepi megrendezéséhez. Szívem legmélyéből köszönöm nektek ezt a felém áradó megbecsülést, tiszteletet és szeretetet, amivel körülvesztek idős napjaimra. Mint tudjátok, egy év hiány hamarosan betöltöm a 80. életévemet. De még így is én csak Benjamin vagyok a Feri és a Jenő mellett. Senki sem tudja, hogy a magasságos mikor küldi el a behívóját, de életem hátralévő részében erre a napra mindig örömmel, büszkén és boldogan fogok visszaemlékezni. Az egész földkerekségen nincs másik város, ami annyi gyerekkori emléket idéz fel bennem, mint Dombóvár, hiszen 18 éves koromig itt éltem, annak minden örömével és bánatával együtt. Külön szeretnék megemlékezni a számomra problematikus, különben teljesen jogos felkérésről, amivel dr. Szenyéri igazgató úr keresett meg, hiszen itt zongorázzak az ünnepélyem. Liszt Ferencnek tulajdonítják ezt a mondást, miszerint, idézem, ha egy napig nem gyakorlok, azt megérzem én, ha 2 napig nem gyakorlok, az észreveszi a feleségem, de ha 3 napig sem gyakorlok, az viszont már észreveszi a közönségem. Nos, bármi hihetetlenül hangzik, mióta teljesen visszavonultam a pódiumtól, több mint 4 éve nem ültem zongorához. Így kilátástalannak látszott, hogy az igazgató úr kérésének eleget tudjak tenni. Végül ismét csak az, aki 2003-ban is meggyőzött egy dombóvári hangverseny szükségességéről és illetőségéről, az én drága feleségem, aki még mindig bearanyozza csodálatos lényével életem alkonyát, az ő unszolására határoztam el magam, hogy megkísérlem a lehetetlent, és megpróbálom ujjaimat mozgásra bírni, ami igen nagy feladat volt számomra. Így eleget tehetek az eredeti udvariasságnak, hogy valamit eljátszak az zongorán ezen az ünnepen. Kérlek benneteket, hogy hallgassátok türelemmel és megértéssel ezt a néhány perces zongorázást, miközben gondoljatok arra, hogy egy öreg barátotok igyekszik, hogy kedvetekben járjon,
és megpróbáljon nektek örömet szerezni zongorajátékával.